Fire MC, Skywars, de csak vas cuccokat használhatok. Oké, és itt is vagyok ebbe a körbe, sajna ezeket nem használhatom, mondjuk a sisakot azt igen, mert az vasból van. Kidobom itt a cuccokat, gyors, mert ez nem kell nekünk. És kikapjuk azt, ami vas. Hát igazából csak egy sisak van, ami jobb ennél, amúgy több nincs. Meg egy élesség 2-es vasfejsze, most ez lesz nekünk a legjobb. Sajnos chest-item van, szóval nem tudok több vas cuccot szerezni. Ebben a videóban nem hinném, hogy fogunk nyerni, de azért megpróbálom. Aha, meg a láda töltődik újra, mondjuk oda rámehetnék. Oké, és ide Ender Pearl-öztem, be vagyok aranyalmázva. Lelököm, szerintem, ja. Mondjuk én akkor is megölhettem volna simán. Aha, ott is van egy pali, rá is rá Ender Pearl-özök. Aha, gyere, aha, és én meghaltam, na mindegy. Oké, és itt is vagyok a következő meccsbe, ezeket ugye nem használhatom sajna. Oké, és ezeket ki is dobom, mert ezek nem kellenek. És van benne egy védelem egyes vasnadrág, meg ilyenek. Potikkal amúgy nem tudom, hogy az előző körben miért nem vettem ki a potikat, de most kivettem. Oké, és itt is vagyok. Nincs benne nagyon semmi egy Ender Pearl. Aranyalma és amúgy kb. Ezek meg víz, mivel az is vasból van a vödör. De amúgy ez csak a fegyverre meg ezekre vonatkozik, szóval nem tudom miért nézegetem, hogy ez meg az van vasból. Itt egy full diás pali, ezt jó lenne, ha kilökném, és igen, ki is löktem. Aha, épít hozzám, ez a Zord 2015. Jó. Gyere. Én azt kiütöm neked. Szívesen. És hátba lökik. És amúgy itt ezt elfalazom, mert vájnak. Mert nem akarom, hogy ide jöjjenek és megkaszaboljanak igazából. Ja, igazából most alig van szettem. Szóval nekem löknem kéne, de nem tudok sajna lökni, meg itt van egy védelem egyes vastisak amúgy. Csak az ne pézzem rám, mert a szívbajt rám hozza. Én szerintem ide felépítek, és majd leemelzsízek, és akkor így biztos nem találnak meg. Megtalálnak, de... Aha. Na. Jó, hogy leklácsoltam, na mindegy, meghaltam. Oké, és közben itt is vagyok a következő körbe, ezeket dobhatom ki szokásosan. Mondjuk amúgy a tökpite az jöhet, mivel az nem vas. Tehát, hogy kaja, nem úgy értem, hogy nem vas. Az nem fegyver, vagy szett. Aha, épít a pali. Én megpróbálom lelökni, mert sok esélyem nincs. Gyere, én lelököm, de nem tudom, hogy leesette. Nézzük meg, hogy itt amúgy mik vannak ebben még az ő chestjébe. Hát, ha valami vas és egy vas csákány, hát most ezzel fogok ütni. Nincs jobb, ide átépítek, és leesek. Oké, és felkapom a vas sisakot, meg még ugye ezeket kidobom, mert ezek nem kellenek, azok csúnyák. Mondjuk ezeket ledobhatnám, hogy ne kapja meg senki. Vasfejszel, nice. Oké, és meg itt még volt egy pár vasszcucc, az is jó. Fullos vasszett kéne, az lenne a legjobb. Aha, a pali nehogy rám jöjjön, mert én itt nem tudok semmit csinálni, az a baj. Ott van, azt kéne megölni, de megölni nem kilökni, mivel van nála egy csomóvas. Jó, én ütöm, és meghalt, de jó. És majdnem meghaltam én is. De viszont ezért vannak full vasszettem, és a full vasszett azért elég jó szerintem. Így azért több esélyem lesz nyerni, de nem hinném, hogy nyerek. Hát ha kapok Ender Pearl-t, ami nagyon jó, meg aranyalma, az is nagyon jó. Full vasszett, ez már azért eléggé jó, és egy pali van már csak. Valahogy meg kéne ölni, csak nem tudom hogyan. Lehet, hogy ő a megaládás, nem tudom. Itt vagyok bent középen, amúgy ezeket kikapom, hogy senki ne kapja meg. Aha, ő a megaládás fix. Aha, rádobtam, és megöl fix. Na, az hány blokkról jut amúgy? Ez csal, ezt amúgy beküldöm tiketbe. Oké, és itt is vagyok a következő körbe, itt ezeket a szetteket megtartom ugyanúgy, mármint a vassisakot csak. Oké, már szedem is ki a ládát, nem már ez kő, de ez viszont vas. Hát amúgy eléggé jól kezdtek, mert csak a nadrág nincsen vas, mivel az sajnos gyémánt. Ott valami pali átépített, van neki kittya, szóval nem hinném, hogy kivette előlem a vasszcuccokat. Szépen, komótosan átépítek. Oké, és már mindjárt itt is vagyok, és nincsen benne nadrág sajnos, de viszont ezek vannak benne, ezeket majd összekraftolhatom a későbbiekben.
Ez a méreg amúgy nem lesz rossz harcra. Aha, meghalok. Én itt meghaltam, na mindegy. Oké, és itt is vagyok a következő meccsbe, felkapom a vascuccokat. Itt meg még vannak azért, ezeket kidobom. Oké, és vasnadrág, hát csak ennyi van, az nem a legjobb. Na mindegy, amúgy az a jó, hogy akit az ad egy vassisakot, meg közben amúgy nem vettem észre, és volt itt is egy vassisak. De már chestitem, az nekem nagyon nem jó. Mindegy, én ide beépítek. Még 10 másodperc alatt, hát ha valamit lootolok, elérem talán. Oké, itt van vas, ezeket ki tudom szedni, szerencsére. Oké, és már vannak is ebbe jobb cuccok, sajnos, mivel én ezeket nem tudom használni, és egy cipő hiányzik komolyan. Az nem jó, és itt dobálnak szigonnyal. Rámelpésztek, hát ember, azt akarja, hogy én itt harcoljak vele így, ilyen cuccokkal? Hát nem tudom, de megpróbálom, és meghaltam. Oké, és itt vagyok a következő meccsbe, menjünk még, szerintem ez lesz az utcsó, és akkor, ha nem nyerek, akkor ez van. Akkor lesz amúgy ebből egy második rész, hogyha nem nyerek, ahol már megpróbálok nyerni. Nekem az tetszik, hogyha oda beépítek, az nekem jó lesz igazából. Csak amúgy ebbe full diaszettet kapok, de ilyenkor nem már. Oké, és átépítek ide. Ide már be tudok ugrani, ja. Igazából itt sok cucc nem volt. Hoppá, nehogy rámendőrpörlös kis haver. Na, tartod a kezedbe? Tartod? Még aranyalmázik rám, az úgy komoly. Aha, ide eltézett, és én lelököm, de ember, ez nem igaz. Ez nem lehet igaz, de nem. Tehát, hogy tényleg nem. És még rám íjazik kajak. Igaz? Ez csak vicc. Jó, méregpoti, és én kombózom, de meghalok, na mindegy. Na de ez a videó ennyi lett volna, köszönöm, hogy végignéztétek, sziasztok!